most az Illustrator grafikus használatáról van szó. Egy logó tervet láthattok, tehát hogy nagyjából elmondom azt, hogy hogyan működik az, amikor valaki logót tervez, és változatokat ad le. Akkor, amikor valaki tervez, akkor újabb és újabb ilyen alkoncepciói lesznek, és ráadásul még azt is, mert konkrétan ehhez a munkához hozzá kell tennem, hogy ennek már volt egy köre, ahol én valamiket csináltam, és azok nem tetszettek, vagy nem tudom én. Akkor világosodott meg a megrendelő, hogy nem is ilyet akar. Tehát ez lehet, hogy jó, köszöni szépen, kifizeti, de mégsem ezt akarja. És akkor lett egy újabb kör, és aztán ez egy szomorú helyzet, hogy lett aztán még egy kör. Tehát most itt láthattok 6 változatot, és mindegyiknek vannak változatai. És most éppen mondjuk elkezdem az elsőt, tehát arról van szó, hogy értsetek a feladatot, hogy teaház, ami régi, és az 1000 teaságot kell benne valahogy kifejezni, tehát nagyon sokféle tea van, és hogy ez a fajta vagy ez a teaház, ez egyfajta ilyen iránytű is a teázók világában. Tudjátok, a teázásnak van saját kultusza, mindenféle teákat máshogyan isznak, meg van olyan, hogy ilyen kis buddha szobrokat kell közben öntözgetni a teával, tehát ugye elképesztően érdekes ez a világ, és hát ugye én most például itt egy ilyen modulrendszert hoztam be, és a modulrendszer az ugye utalhat arra is, hogy valakinek a polcán vannak ilyen teás dobozok. Tehát, hogy bemész egy teaházba, akkor teás dobozok vannak a polcon. És akkor végülis itt annyi az egészben az érdekes, hogy tudjátok, ez a hajtogatott papír hangulat, ami dobozt is jelent, meg nullát is jelent, és ha ugye most fogok egy ilyen kettőzött elemet, megnyomom az altot, akkor ugye duplikálhatom, megnyomom az R betűt, akkor rotálhatom, és közben nyomom a shiftet, odébb mentem. Tehát, hogy most nyomom tehát, hogy most már nyomva van tulajdonképpen az R betű, akkor is, ha nincsen nyomva, mert ott van az a kis kereszt, és akkor most a keresztet egyébként így odébb is vihetem, tehát hogy máshova is tehetem, akár nézzétek meg, most alig lehet látni, de hogy ott van a rotációs pont, vagy itt van a rotációs pont, és akkor megforgatom, ha a shiftet tartom, akkor 45 fokban forgatja meg, de igazából, hogyha duplán klikkelek rá a forgatási ikonra, tehát hogy erre látjátok, melyik ez a lebegő ablak, látjátok az ablakokat? Egy kicsit ott kilóg. Egy pillanat, azt megigazítom, hogy lássatok az ablakokon. Így. Ez fontos, hogy az egész képernyő ott legyen. Na, tehát, hogy ha arra duplán klikkelek, akkor is ugyanezt a rotálást lehet csinálni. És akkor most, hogyha azt mondom, hogy ez, és akkor most figyeljetek, mert az elemek kezelése nem túl bonyolult, de hogyha, tehát hogy ne az legyen, hogy mindenki 63-szor ugyanazt megkérdezi. Tehát, hogy ez ugye 2 különálló elemből áll. Ezeket most, hogyha szétszedem, akkor tudok egy elemre a szelekciós eszközzel ráklikkelni. Hogyha gruppolom, tehát hogy Command G, akkor ez a 2 elem egyé vált, egy csoporttá vált, de nem egy objektummá. Azt csinálom, hogy ebből a 2-ből is, és ebből a 2-ből is csináltam egy csoportot. Ezeket a csoportokat pedig lehet igazítani. Itt van fönt, látjátok, ez a sor. MS soron itt van egy olyan, hogy mindent alulra igazítunk. Most ez garantáltan alulra van, tehát ide van, az alsó vonalra van igazítva. De megmutatom, hogy mit jelent ez. Tehát, hogy itt van a 2 elemünk, és most alulra van igazítva. Most, hogyha ezt az elemet én ide közel hozom, és optikailag beállítom ennek a távolságát, akár az is lehetne egyébként, hogy
azt a távolságot, ami tehát a grupoknak a két tagja között van, azt én pontosan lemérjem, de most igazából arra gondolok, hogy ez ebben az esetben nem annyira fontos. Akkor, hogyha ezt az így keletkezett immár nullát erre-arra mozgatom, nézzük meg, hogy például fogom ezt a nullát, tehát hogy kijelölöm, megnyomom az Altot és a Shiftet, és odébb viszem egy bizonyos távolságra, és utána a Command D az azt jelenti, hogy ismételjük meg ezt a műveletet, azzal ezt addig ismételem, ameddig akarom, akkor ezek a távolságok, amik a kettő között keletkeztek, ezek garantáltan ugyanakkorák. Hogyha azt csinálom, hogy fogom ezt ugye, és odébb viszem, aztán utána megint odébb viszem, mondjuk errefelé, akkor nem garantált, hogy a M3 objektum között a távolság az ugyanakkora legyen. Én azt akarom, hogy szabályosan dolgozzak, és akkor ezért az a fontos, hogy értitek ezt az általános grafikusi problémát. Tehát akkor most azt megtanultuk már elvileg, hogy hogyan, csak visszamegyek az ősi kiindulásra. Tehát megtanultuk azt, hogy hogyan rotálunk. Tehát ugye a grafikus úgy gondolkodik, hogy mondjuk egy modulrendszernél, hogy a modul alapokból tudjon építkezni. És utána pedig nekem még annyi volt a plusz, nem tudom, hozzátevésem, hogy mondjuk az E betűt meg az A betűt is elő kell tudnom állítani ezzel a furcsa módszerrel, és akkor mondjuk így lett egy ilyen úgynevezett minimalista logó, ami olyan, mintha lenne egy polcom, és mellette egy egyes, és a polcon a figyelmes szem észreveti azt, hogy hát oda tea van írva, és nem dobozok vannak. És akkor mondjuk úgy, hogy ez az első változat. A második változat az az, hogy vettem egy tealevelet. A tealevél egyébként, tehát az ember rákeres, nagyjából így néz ki egy tealevél. Ilyesmi is lehet, mint ez a vörös, de mondjuk, hogy ez egy általános tealevél fajta. Ebből kell, ja és itt van a régi logó, ez hát érezhetően régi ez a logó. De hát mellékesen azért az is igaz, hogy csak ezt halkítom közben, hogy attól még egy cég az jól tud működni, hogy nem jó a logója. Ezt a második esetet, ezt kocka stencilnek hívtam, és tulajdonképpen azzal szórakoztam elég sokat, hogy van nekem egy tealevelem, a tealevél az egy szerves cucc, és hogy abból hogyan csinálok egy ilyen stencilezett hangulatot, úgy, hogy mondjuk figyelnem kell arra, hogy ha lehet, akkor ne térek el nagyon ezektől a nagyon vastag elemektől. És akkor ugye vékonyabb lesz az elemem, lehet benne hajlítás, de nem lehet, hogy mondjam, hogyha túl vastag, tehát hogy túlzottan hasonlít ezekhez a kockaelemekhez, az is baj, hogyha meg túl filigrán és nagyon szerves a hatása, az is baj. És akkor, hát ha már oda van írva, hogy tea, akkor valószínű, hogy erre úgy gondolnak az emberek, hogy ez tealevél, mert akkor mi a csuda lenne. És hogyha egy van belőle, az is baj, hogy ha kettő ugyanolyan van belőle, az is baj. Megmutatom a bajokat is, csak azért, hogy értsétek, hogy ez hogy van. Tehát mit tudom én, itt van nekem egy darab tealevelem, ide viszem. Ez a tealevelet, ezt tükrözöm, duplán klikkelek a tükrözésre, a függőleges vonal menténi tükrözésnél a másolásra, és mondjuk, hogy odébb viszem ezt a tealevelet ide rakom valahova, és kicsit így ráközelítek, hogy lássátok, és ebből a kettőből már tudok egy mintázatot készíteni, ilyen módon. Ez garantáltan mintázattá válik, és akkor mondjuk... Ilyen buzakalászos izé lesz belőle, de közben meg ugye, ha nem tudom én, olyanod van, akkor valami láncra gondolsz, vagy téli gumira, vagy bármire,
De tulajdonképpen már a tealevérség érzés az elmúlt belőle, vagy viszonylag lecsökkent, mert hogy ki a fene fog milliméter pontosan tealeveleket egymás mellé rakosgatni. És akkor most egyébként, hogyha egy mintát akartok csinálni, akkor meg ezt még így egymás mellé lehet rakosgatni, és akkor most pedig egy nem tudom milyen erdő, egy babérlen erdő keletkezett. Igen, visszamegyünk az eredeti helyre. Tehát, hogy most értitek azt, hogy például ezzel lehet valamit szórakozni. Na most, itt, ebben a logóban szerves-szervetlen probléma van, tehát az egyik rész az szinte csak a 90 fokban tud gondolkozni, tehát teljesen kockafejű, a másik az ívekben is tud gondolkozni. De hogy ezt a levelet hova jó tenni, ez azért egy jó kérdés, és erre most én itt mutatok 3 esetet. Az egyiknél az van, hogy mondjuk képzeljük el, hogy ezt a logót elfogadják, és tovább lehet csinálni, és akkor mondjuk, nem tudom én, készül egy olyan változat, hogy most csak így mutatom, hogy a grafikus hogyan tud gondolkozni, hogy például most ugye így rézsútosan lehet ezeket a színeket egymással használni. És akkor most mutatok nektek egy trükköt, semmi nincsen kijelölve, és ráklikkelek erre a zöld színmintára, és a zöld színmintával vegyítek egy csomó sötétet, és lám az is sötét lesz. Most már szerintem egy egész faszakis logóvá kezd. Hát mit tudom, mindegy, az a lényeg, hogy vegyenek sok teát. Tehát, hogy én a megrendelő pártján állok. Akkor lehet ez is, hogy mondjuk képzeljétek el, hogy azzal szórakozunk, hogy az 1000 és a tea között egy ilyen stripbe megy bele a cucc, és ekkor az a probléma, nézzétek meg mi a probléma, a tea rügy, vagy nem tudom mi, az fölfele kell, hogy álljon. Tehát ugye akárhogyan nem állhat, viszont hogyha így áll, akkor a T betű, mivel hogy a T betűnek a teteje az egy markáns, erős valami, vizuális elem, össze akar folyni a kis levéllel. De hogyha megfordítanám, akkor már a nagy levéllel folyna össze, tehát ugye egy szarság állt elő, és ezért valamennyire be kell itt billenteni, körülbelül ennyire, és akkor lesz jó. Tehát például most itt egy ilyen vizuális távolságos problémára hívtam fel a figyelmet, és akkor legutoljára pedig van ez a voltaképpen elég konzervatív megoldás, ahol viszont én valamennyire arra figyeltem, mutatom ezt egy olyan módon, hogy van egy guide-om, amit idehozok, illetve nem idehozok, hogy valamennyire oda lett figyelve arra, hogy ez középen legyen, de nem az szerint középen, hogy a modulrendszer mit akar. Megmutatom, hogy a modulrendszer mit akar. A guide-okat, hogyha kijelöljük, akkor törölhetjük egyébként. Tehát, hogy ha őt most függőleges vonal mentén illesztettem, és leviszem, akkor itt keletkezett egy rend, de ez a rend, ez nem tölti el nyugalommal a nézőt. Akkor leszel nyugodt, hogyha ez optikailag középre kerül. Miért? Azért, mert például, és most ez egy ilyen kicsit hosszabb magyarázat, Japánban és általában a Távol-Keleten a szimmetrikus logók a divat, illetve nem divat, hanem hát ez így van már azóta, amióta a szamurájok mon jeleket rajzoltak a kis vértjeikre. Tudjátok, azoknak ilyen bőrvértjeik voltak, és az összes, tehát hogy most képzeljétek el magatok elé egy Toyota logót, vagy egy Mitsubishi logót. Nem, a Tesla az amerikai, kaliforniai a Tesla. Tehát képzeljétek el magatok elé valamilyen japán híres cég logóját, és mindegyiknek ilyen nagyon egyszerű és nagyon nagy részt teljesen szimmetrikus van, amikor középpontosan is szimmetrikus. Mitsubishi. És akkor annak egy ilyen gyémánt a jele.
Tehát, hogy a szimmetria az a távol-keletre utal. Én most csak ennyit akartam ebből a csodálatos témából kihozni. Plusz fél órás ilyen leágazást lehetne itt tartani a távol-kelet áldásaival kapcsolatban. A következő eset az... Igen, tehát, hogy most nem 2 levelünk van, nem 1, nem 2, hanem 3. És hogy ez már egy ilyen... már úgy igazán érezzük, hogy ez egy szerves valamit, ez egy lomb, és ráadásul elszakadtam ettől a kockoid izétől, megutáltam. Ja, amúgy itt például az érdekes, ugye, hogy ő is, ez a stempli, tudjátok, jádekőből faragtak, vagy faragnak akár máig Kínában ilyen stempliket, ahova valami, vagy egy cégnek a neve van írva, vagy valami jó kívánság, és akkor a piacon kifaragja neked a bácsi jádekőből a stemplidet, és azzal stemplizhetsz életed végéig. Na, és akkor itt már azt lehet érezni, hogy ez a tea felirat, meg ezek a betűk, ezek sokkal barátságosabbak, nem kockoidok. Illetve van egy csomófajta ilyen al változat, tehát mondjuk itt az albetűnek ez a középvonala, ez kicsit ferde, és van benne egy kevés játék. Aztán utána ilyen-olyan játékokat játszok még, aztán utána pedig elszakadok az eredeti tea levél elrendezéstől, és itt például olyan, mintha valami tengelyen ezek így tudnának forogni, tehát hogy valami lenne ilyen propeller vagy forgó, és azt hiszem, hogy ez a Frankfurter nevű font, tehát hogy egy ilyen aranyos, olyan fajta betűt szereztem hozzá, ami kerekded, és a kerekdettség az általában valami jó dolgot jelent, tehát hogy az éles kontúrok, azok mondjuk az éles ízekre utalnak, de a teának ne legyen már éles az íze, hanem ilyen barátságos, és akkor ugye barátságos kerekített betűvel is lehet próbálkozni. Közben az a problémánk ugye, hogy az 1000 az 4 betű, a tea 3 betű, és nem lehet szimmetriát kelteni benne. És ezért optikai idézőjeles szimmetria lesz, tehát hogy ez a logó, ha ez egyáltalán jó, akkor ez csak így érvényes. A következőnél egy ilyen újabb, hát vannak azok a fajta ilyen blokkbetűk, amiknek az alaptulajdonsága, hogy csak nagyon kicsikéket harapsz ki a betűből. Megmutatom a betű kiharapó eszközt, most ezt is szétszedem, tehát hogy van neked egy bármilyen kockád, és akkor azt lehet játszani, de igazából ilyen játékot mi is játszhatunk, hogy mindig ugyanakkor a kockákat tolsz be oda, illetve annyiban lehet egy ilyen eltérést csinálni, hogy engedjek nem tudom én, a csábításnak, hogy ekkora egyelő szárú háromszöget is használhatok, de csak ugyanabban az állásban. És akkor érdekes módon olvasható betű alakul ki. Arra gondolok egyébként, hogy egy ilyen logó az azért eléggé keményen odabasz, vagy hogy mondják. Tehát, hogy ezt így egy ilyen stemplin, ha látom, akkor én úgy érzem, hogy ez egy ilyen jó kis határozott cég. Aztán a következő az lehet, hogy én arra gondoltam, hogy tehát, hogy minthogyha lennének teaszálak, tudjátok, az ember folyton teázik, és akkor a kis szűrőben ott így keringenek a szálacskák, ezek a száracskák, és akkor ezek minthogyha kiadnának egy ilyen szabályosságot, és akkor, amikor érdekes módon, és semmi más nem történik, csak vagy van keretem, vagy nincs keretem, és ezt is megmutatom nektek, hogy van ez a keretkérdés. Tehát, hogy megnyomom az M betűt. Figyeljétek meg ezt a pontot, ahol a kurzorom van. L betűt nyomok, és M betűt nyomok. L betűt nyomok, akkor korongom van, M betűt nyomok, téglalapon van. Csinálok egy téglalapon, és a újabb illusztrátorok, ez nem tudom, 4 éve óta,
rendelkeznek egy ilyen belső gombóccal ott. A belső gombócot, tehát a külső gombócot, ha fogom, akkor bármit módosíthatok a méreteken, a belső gombóc az meg a rotációt jelenti. És így eljutok a sportpálya alakig, vagy valamilyen rotáció mértékig. És ebben az esetben, amikor ezen dolgoztam, akkor itt egy nagyon rövid, meg itt is egy rövid szakaszt, azt meghagytam, és akkor most ezt így csak mutatom, hogy ja igen, ilyenkor az van, hogy, tehát, hogy ha megnyomom az M betűt, akkor a világ végéig négyzeteket tudok létrehozni. Ha megnyomom a V betűt, akkor pedig meg tudom mozdítani azt a dolgot. Én mindig csak tehát, hogy betűket nyomkolászok. V, M, A, L, stb. Majd ezeket később elmondom. Tehát, hogy most ezt ide mondjuk fölé helyezem, és megváltoztatom most látjátok, az altot is nyomom, és ezért két irányba megy, megváltoztatom a szélességet, most ezt nem fogom teljesen ilyen precízen végigcsinálni, de hogy ez nem pusztán csak az, hogy round corners effekt van rajta, hanem ezt közben így tök szépen lehet bárhova vinni. Na, és akkor így tulajdonképpen én úgy éreztem, hogy, vagy hát nem tudom, most ti is akár megmondhatjátok, hogy akkor, amikor be van keretezve, vagy amikor nincs bekeretezve, melyik a jobb érzés? Nem keretezett jobban tetszik. Ugye, hogy a nem keretezett jobban tetszik? Igen, ilyen Dunkin' Donuts érzésünk van. Égetett tésztás. Na és akkor az is van, hogy hát hogyan hozol létre randomizált valamit. Nagyon nehéz, tehát most megmutatom nektek, hogy ha már itt egy kis alkalmat kaptam, hogy a bepillantást adjak a titkaimba, hogy egyrészt van ennek itt egy kis laza lecsapása. Nem egészen szabályos. Látjátok? És most nézzétek meg, hogy mondjuk ezt az izét én innen kiveszem. Érzitek, hogy ott van egy hiány, és akkor ugye, ha ez ugyanabban a szögben áll, mint ő, akkor már kezd egy ilyen fasiszta érzésünk lenni, hogy nem áll, mint a lakótelepek, ugyanúgy áll minden izé, ez szar. De az, hogy minden össze-vissza álljon, tehát, hogy most meg elkezd a nem tudom már melyik haverjára hasonlítani. És ez egy kurva nehéz izé, hogy hogyan legyen. És tehát, hogy azt hiszitek, hogy ez egy tök jó dolog, hogy csak körbe kell rakni össze-vissza. Hát nem. Ez egy jó szar ügy. Sokáig tart. Na. És aztán utána jön meg az, hogy ugyanez, de felrobban. Ugyanez felrobban, illetve ugyanez áttetszőségállítással robban fel, és akkor már ilyen érzékivé válik. Én szerintem valószínű, hogy itt, ha logóról van szó, akkor erről van szó. Viszont azt is hozzáteszem, hogy olyan is lehet, hogy mondjuk ez a Te a ház logója, és mondjuk a szatyron meg van egy ilyen, vagy egy pólón van egy ilyen, és ettől pedig mindenki érzi, hogy hát ez olyan, mint a logó, de még egy kicsit valahogy jobb is. Aztán utána mutatom tovább, hogy mi van. Volt egy olyan érzésem, hogy ez a We Are The Champions, hogy nem tudom mit, tehát hogy a Te a mennybe megy, vagy a Te a szárnyakat ad, tehát hogy nem az energiaital. Igen, ez olyan Playboy News is kicsit, de csak egy kicsit. És aztán utána pedig ugye ezt bárki bármikor eljátszhatja. Hogy? Ez már nagyon sok. Igen, ez nagyon sok. Főleg, ahogy igen hozzáér, és így rosszul vagyok. Igen, így olyan egy kicsit, mint egy ilyen színes üvegablak. Aztán utána pedig van még itt olyan változat, hogy mondjuk egymáson van. Ez tehát hogy itt ez egyrészt divat is, másrészt fel is rúgja a szabályokat, és hogyha felrúgod a szabályokat, akkor azért vagy ügyes, mert hogy jaj, de jó. Na, szóval, hogy ilyen is van, meg olyan is van, hogy itt csak ilyen nagyon finom utalás van a teára. És aztán annyi volt, hogy én azt javasoltam, hogy ez a kettő a jó. Mert ugye, de ez ilyenkor az szokott lenni, hogy tehát megmutatom mind a hatot, és aztán utána pedig élek egy valamilyen lehetőséggel,
hogy azt mutassam, hogy nekem van véleményem. Tehát, hogy én csináltam, tehát ugye én gitározok és énekelek, majd azt mondom, hogy ez a gitározás nem volt jó, ez egy kicsit jobb volt, és akkor ebben is kicsit segítem őket. Ezt most kommunikációs szempontból mondom nektek, hogy ez általában jó dolog, tehát hogy te szereted a munkádat, és őt is kedveled, és nagyra tartod. Lehet, hogy megérdemli, hogy nagyra tartod, lehet, hogy nem érdemli meg, de te akkor is nagyra tartod, mert hogy az a cél, hogy vele jóba legyél, hogy ti harmonikusak legyetek. Általában a megrendelők azok nem abban a dologban műveltek, és nem abban okosak, amit megrendelnek. Tehát nektek kell egy mosógépszerelő, mivel hogy nem tudtok mosógépet szerelni. Kell egy logó, mert nem tudtok logót tervezni. Különben megcsinálnátok, valószínű, hogy nem olyan jól. Ez ilyen egyszerű. És ezért az, aki ahhoz ért, az ne legyen nagyra azzal a tudással, hanem ő csak szolgáltat. Tehát, hogy én nem vagyok se művész, se semmi, hogyha jó az, amit csinálok, akkor majd elmondják az emberek azzal, hogy vásárolnak sokat, és felvirágoztatják a vállalkozást. Tehát, hogy csak úgy értsétek, hogy kinek hol a helye. Akkor neked nincsen neved, nem fogják megkérdezni, jaj, de szép ez a logó, kitervezte. Lehet, hogy ilyen közeli haverok megkérdezik, és akkor mint egy boiler szerelőnek a névjegykártyáját így továbbadják, de nem ez tehát hogy mondjam, neked nem ez a feladatod, hanem csak az, hogy azt az egy helyzetet old meg. Na, hogy így néz ki egy ilyen logótervezés.